Hello, én Kente Dominik vagyok, és most draftot fogunk csinálni FIFA 23-ban. Először megmutatom a csapatomat. 93-as ratingű és 33 chemistry. A cserepad is elég jó. És akkor menjünk bele a draftba. Szerencsére nem kell coint költenem, mert 3 draft tokenem van, a single player draft, és akkor csinálunk. Szerintem World Class-ba kezdjük. Igen. Felállás 3-4-3 szerintem jó lesz. És akkor csapatkapitány. Elég jókat dobott be. Szerintem Szókratesz. Most a jobb csatár legyen, hát én angol ligás csapatot akartam csinálni, de mivel itt nincsen, akkor Koronát beteszem. Striker, nem is rossz. Szerintem, most Rashford Fordland beteszem, szerintem inkább jobb. Ez is elég jó, csak itt sincs. Ja, de van angol ligás, Szent Maximin. Be is tesszük őt elvének. Hát nem túl jók, de akkor már tegyünk be angol ligásat, 2 angol ligásat, a jobbikat. Középpályás. Hát ez sem túlzottan jó. Angol ligás sincsen. Szóval a legjobbat berakjuk. Most egy RM. És mondjuk innen, hát ha angol ligás, csak angol liga 2 van, és az már nem is jó, szóval nem angol ligás lesz. Hátvédnek elég jók. Gomez, az nagyon jó nekünk. Angol ligás. Mostan, ez nem jó, de Varane ott van. Ő is jó. Harmadik hátvédünk pedig itt sincsen, úgy látom, angol, szóval itt is a legjobbat, aki Pacho. És kapusnak valami jót bedobna, az jó lenne. Nem is Walker. Az nagyon jó nekünk. És akkor kezdődjenek a cserék. Hát itt nem túl jó. Hallert tesszük oda, szerintem. Másik hátvéd. Vagy hátvéd csere. Hát ez sem jó, Carvajal. Most egy erő kéne nekünk, hogy középpályásra, nem tudom, mert gyengék a középpályásaink. Royal jó lesz, RVB. Igaz, hogy mostanában nincsen. Foden, nem is rossz, így be is tehessük őt. Mert hát akkor jobb lesz chemistry 2-vel. Jó is lesz. Mostan... Neymar. Puskás. Csak azt nem tudjuk betenni. Az a baj. Na mindegy. Tovább. Fabio. Az pont kell nekünk. CN Fabio, be is tesszük. Aztán tovább. Roberto Firmino. Hát itten egyetlen 2 jó,
van, az, hát Roberto, úgy értem, hogy jó, hogy kettő lenne jó a csapatunkban, Roberto Firmino meg Del Piero, de mind a kettő CF és ott nem kell, de ettől függet. Hát igazából szerintem Vinicius, mert azt cserélnek jó lesz. Aztán, na, elem, angolig, CM Martial! De most nekünk inkább elem kell, szóval ezt fogjuk berakni. És akkor tovább. Már csak Varane helyére kéne valaki. Jó, de ott van egy Casemiro, csak az éppen nem jó, úgyhogy inkább a 95-ös középpályást fogjuk Benekkert betenni. Még 3-ból egy hátvédet. Ruben Díaz ott is van! Ott is van Díaz! Ott is van a Ruben Díaz. Nagyon szép csapatunk van eddig. Ja, meg erem is kéne egy, tényleg. Hiszen ott nem is angol ligás van. De egyelőre nem rakott be, Frimpongot fogjuk. És ide pedig egy, hát ez mind kapus, és nem kell nekünk kapus, mivel 94-esünk van. Hát én elégedett vagyok a csapatunkkal. Hát örülök, hogy ezt a Ruben Díast a végén megkaptam. Nagyon örülök neki. És még ugye, jó, azért Puskásba teszem a Cserixi. Aztán megnézzük, hogy ki lesz a edző. Na, valami jó angol ligás, hát nincs nagyon jó, de akkor már, hogy angol ligás legyen, más jó lesz. És ilyen a csapatunk, legjobb játékosok, hát nem tudom, miért nem rakta be legjobb játékosnak a Ruben Díast Puskás helyre, vagy nem tudom. Én elégedett vagyok, és minden esetre ennyi lett volna ez a videó. Többi ilyen videóért kövess be, és írd le kommentben, hogy mit csináljak legközelebb. Hello!